egy kártyalapot van-e? Igen. A kóvaló viszont ugye kikerült oda. Egész biztató a Ennyit mondjuk neki. Én is egyébként, ha elmesélhettem, a múltkor Hát bementem a 3 perc. és hirtelen arra lettem figyelmes, hogy mit szólnak a rádióban, és nem tudtam hirtelen Ne fenyegessél már, bazd meg! Hello, Márkor. Benne leszel híradóba, bazd meg. Benne. Benne a tévébe? Benne. Ne gyűjk el be a kocsimba, mert ez magállagsértés van. Nem mondod. Komolyan. Gyere, akkor nézzem, elkarom majd. Veszítsek? Aha, kemény csávó vagy. Menj már. Tedd már le azt a picsát. Miért tenném már? Ez az én telefonom, azt csinálok vele, amit akarok. Hát akkor csinálj. Akkor várja, arra várok, és akkor fényképezek. Fényképezek. Felém fordítja, francia mindenedet. Érdekel egy ilyen? Nem. Az nem engedélyezett. Ne nyújkálj be, bazd meg! Gondolom. Fényképezzél már, bazd meg! Menj innen el, akkor nem fényképezlek. Jó, ezt utána oldasz meg mutogatsz a kocsmából, hogy milyen szépen mentél haza. Ja, azt akarom. Azt akarod, erre van ez telefon. Erre van? Igen, mindenre. Így van, picit beszélgettünk Bazsával a szerkesztőségi szobában, ne áruljunk el azért nagy titkokat, de úgy jó a helyzet, tehát játszanak mindig, vagy játszottak, de már megint mi a helyzet? 28. Valamelyik 7-es Koszorús László. A kereskedelmi rádiók. Reggel.